turistákat szállító busz, illetve erdészeti munkagép, valamint személygépkocsik nem vettek balesetet. A baleset, illetve a helyszín a rendkívül időjárás keretében több személy is megsérült, melynek okán indokolt volt a Kőszeg hegyalja, Kőszeg, illetve a szombathelyi tűzoltóságnak a beavatkozása. A tűzoltói munkának a segítését, illetve abban való közreműködést a helyi erdészet, mentőszolgálat, rendőrség, polgárőrség, illetve a zsömbölygei autómentő és szállító Kft. Fog részt venni. Első körben egy turistákat szállító busz a jeges csúszós útszakaszon felborult, benne turisták, gyerekek vannak, ezen személyeknek a mentését a Kőszegi Önkormányzat, illetve a Nemescsői Önkéntes Tűzoltó Egyesület tűzoltói fogják végrehajtani. A busznak a stabilizálásában, illetve megtámasztásában pedig a szombathelyi tűzoltók fognak majd segítkezni. A buszban rekedt sérülteket kötélpályán, illetve hordágyak segítségével a háta mögött lévő meredek lankás útszakaszon fogják a triázsoló sátori, a mentőszolgálat elfogja rá a sérülteket. Kívülre kell a vállához két ember, jobb vállal, meg van át,
Igen. Itt igen. Kérültek kiemelve! A gyakorlatnak a célja elsődlegesen az, hogy a különböző településekről érkezett katasztrófavédelmis önkéntes tűzoltóegységek és a hivatásosok, valamint a mentőszolgálat hogy működik együtt. Ebben a gyakorlatban nem elsősorban a sérült ellátásra helyeztük a hangsúlyt, hanem arra, hogy a tűzoltók és a mentők munkáját egyeztessük. Ez megnyilvánul abban, hogy a sérülteket osztályozzuk, meghatározzuk az elszállítási lehetőséget, a prioritást, illetve a kimentésben együttműködjük. Gyakoroltuk azt is, hogy egy sérült kimentésénél hol kapcsolódnak be a tűzoltók, melyik pontokban dominálnak a mentők, és tettük mindezt azért, hogy a sérült a lehető legjobb állapotban kerüljön ki a beszorult helyzetéből. Mennyire fontos az, hogy éles helyzetben, tehát nem egy ilyen gyakorlaton a mentők és a tűzoltók együtt tudjanak dolgozni? Ez azt gondolom, hogy szó szerint életbevágó. A mentők gyakran nem tudják a sérülteket kiszabadítani a tűzoltók nélkül, és a tűzoltóknak irányításra, segítségre van szükségük a tekintetben, hogy melyik sérültet hogy lehet mozgatni, ki az, aki kiszállhat, ki az, akit ki kell emelni. Tehát ez együttműködés nélkül nagyon sokszor nem menne. Az a baj, nem veszed le róla. Az előbb szabadították ki önöket a tűzoltók a roncsból. Milyen érzés volt ez? És mit kerestek önök ott bent? Hát félelmetes, amikor úgy az ember fekszik csukott szemmel és nem lát semmit, és körülötte meg csak csattognak a hangok. Hát miért nem nyitottak ki a szemét? Hát mert eszméletlen sérült voltam. Miként vannak önök most itt? Mi tűzoltók vagyunk, én már felnőtt tűzoltó vagyok, de ifjúságiból nőttem ki magam, az Adri szintén ifjúsági tűzoltó. Melyik településem? Kőszeg. Kőszegen. És akkor gyakorlatilag itt most a gyakorlaton, mint a gyakorlat résztvevői szerepeltek. Igen. Milyen érzés a másik oldalon ülni, ezt kezdte el az előbb mondani? Hogy... Hát én nekem igazából ebben az a jó, hogy hallom, hogy körülöttem a társaim mit csinálnak. Tehát, hogy hogyan oldják meg a helyzetet, hogyan kezelik azt, amikor sérült vagyok, és persze nekik is más, hogy olyan ember ül ott, akit ismernek, és őt kell kiszedni. Hát, izgalmas, de jó. Mi kell ahhoz, hogy valaki nőként tűzoltó legyen? Hát az ifjúsági részen ez képzésekkel jár, ugye gyakorlati és elméleti képzéssel, illetve minden nyáron van egy egyhetes tábor, ahol az ifisták vizsgát tehetnek, egy szintvizsgát, ami 3 szintből áll, és akkor utána jön a 18 év eltelt, és hát, hogyha beteltik a 18. életévüket, akkor jön 40 órás vizsga, ami azt jelenti, hogy már felnőtt tűzoltók lehetnek. Hát mi nálunk a nők igazából híradóügyeletet szoktak vállalni egy riasztás során, hogy a híradós férfiak is ki tudjanak menni. És javasolná más lányoknak, hölgyeknek, hogy keressék a tűzoltóságot és legyenek tűzoltók? Igen, mert ez egy nagyon jó csapat, illetve vannak versenyeink is, a CTF versenyre szoktunk járni, illetve a Kapocskupára a női raj, ami meg hát persze mindig segítünk, hogyha van egy hosszabb tűzeset, amin a fiúk nagyon órák óta kín vannak, akkor szendvicsekkel szoktunk készülni, illetve itala várjuk őket benne a tűzoltóságon, forró teával, tehát azért a háttérben mi ott mozgolódunk. És kell is nekik a háttér támogatás.
mai napon Vas megyében, a Velemi térségben egy olyan komplex védelmi igazgatási, honvédelmi, katasztrófavédelmi, kárfelszámolási együttműködési gyakorlatot hajtottunk végre, amely egy rendkívüli időjárási esemény kezelése során a valóságban, valós időben, a baj órájában megkönnyíti az együttműködést a szervezetek között. Gyakorlatilag egy téli időjárási eseményt szimuláltunk le, amely során egy autóbusz csúszik le a hegyoldalról, több személyautó csúszik le a hegyoldalról, elszakadnak a villamosenergiaellátás felső vezetékei, megszűnik a villamosenergiaellátás a településen, ez beindít egy dominóhatást, amely következtében a vízellátás is megszűnik már, és ezt gyakorolták az a 150 fős állomány, aki nem csak a katasztrófavédelem, hanem a velünk együttműködésben működő önkéntes szervezetek, polgárőrség, rendőrség, erdészet, szolgáltatók, EON képviselőivel, szakembereiből tevődött össze. A látottak alapján hogyan értékelni a gyakorlatot? Én azt gondolom, hogy ilyen gyakorlatokra a későbbiekben is mindenképpen szükség van. Annak érdekében, hogy egy valóban komplex helyzetet gördülékenyen tudjunk kezelni, ismernünk kell már az egymásnak a készségeit, képességeit, és magát a metódust le kell gyakorolni. A gyakorlatnak minden mozzanatát külön ki fogjuk elemezni, értékelni, mindenképpen hasznosnak tartom az együttműködés szempontjából. Vas megyében pedig külön kiemelném az önkéntességnek a szerepét és jelentőségét. Az önkéntes erők a jelen gyakorlat alkalmával is nagy számban vettek részt. Másfél nappal ezelőtt, teljesen véletlenül, szintén több mint 80 tűzoltó volt itt, ugyanezen a hegyen, egy erdőtűznél. Azt hogyan értékeli, mennyire tudták gyorsan megfékezni ezt a tüzet? Másfél nappal ezelőtti esemény megfékezésénél 30 fő hivatásos katasztrófavédő, és az önkéntesek tekintetében itt is egy jelentős szám, 52 fő önkéntes vett részt a tűzoltás műszaki mentés feladataiban. A tűzoltási résznél azt gondolom, hogy sikerült időben megfogni az eseményt, és ennek következtében, idézőjelesen mondva, csak 2 hektáron volt olyan égés, amelyet nek a továbbterjedését sikerült megakadályozni. A jól végzett munka öröme remélem önöket is eltölti, úgy ahogyan bennünket is. Ez egy rendkívül sikeres gyakorlat volt. A Megyei Védelmi Bizottság nevében, Harangozó Berta a kormány megbízott, Megyei Védelmi Bizottsági elnök nevében, és a magam nevében is, mint a Kőszegi Járási Védelmi Bizottság elnöke, mindannyiuknak köszönöm. Köszönöm a velemi tűzben végzett eredményes munkájukat is, a kitartásukat, és a mait is, ami nyilvánvalóan egy kellemesebb, de szakmailag valószínűleg hosszú távon eredményhozó gyakorlat volt. Mivel a Bogrács itt illatozik, ezért én át is adnám a szót a Vas megyei katasztrófavédelmi igazgatónak.
igazgatóság igazgatójának, Bognár Eszmedes úrnak, hogy értékelje a mai gyakorlatot. Köszönöm szépen, elnök asszony, tisztelt hölgyeim és uraim! Azt gondolom, hogy nem is lehet más az előzetes értékelése egy ilyen gyakorlatnak, mint az, hogy eredményesen került végrehajtásra. Nyilván az egyes mozzanatoknak a konkrét kielemzése, kiértékelése, a finomságokból a tapasztalatok levonása az egy későbbi folyamat lesz, és bízunk abban, hogy a mostani tapasztalatokat későbbi gyakorlatoknál is normál időszakban, ilyen szép napsütéses időben fogjuk tudni gyakorolni. Akkor, amikor elkezdődött a gyakorlat, ennek komplexitásáról beszéltünk, hiszen itt műszaki mentés, sérültek mentése, energetikai rendszer sérüléséről, vízellátási rendszer sérüléséről is beszélhettünk. Az a közel 150 fő, aki a mai napon társ, együttműködő szervként, hivatásosként, önkéntesként vett rajta részt, méltán büszke lehet magára, nem csak a gyakorlaton végzett munkájára, hanem a hétköznapoknak a helytállására is. Én gratulálok, megköszönöm a munkát, köszönöm szépen a vezetőknek a felkészítést, a gyakorlat tervezőinek és levezetőinek a munkáját, és nagyon jó étvágyat kívánok majd a mögöttünk illatozó finomsághoz. Köszönöm szépen! Sose voltam szakács!